Hello mindenki, újra itt. Nagyon rég volt már videó, de akkor megint megpróbálkozok. Ádival fogok majd játszani egy ilyen, nem tudom, félre sikerült team kompot raktunk össze. Úgyhogy úgy fog kinézni, hogy van egy Draven mid, az leszek majd én. Király lesz. Akkor egy Ashe ADC, az ugye Ádám. Egy Xin support. A Warwick a jungler és Garen lesz topon. És hát enemy teamben valahogy sokkal egyszerűbb, ugye Tristana ADC, Sona support, Nasus top, Katarina mid és Shyvana jungle. Na nézzük, mit fogunk tudni alkotni. Tudom. Mi van? Tudod milyen szagot érzek? Lusszagot. Olyan jó mély szopás szagot. Olyan mély torkos. Annyira nem lesz gáz, mint az OKTV-n. Tristana Sona. A sexin. Na jó. Ez az, várjál, most felment 4 jegyűre a pingem. Nekem az FPS nem szokott 3 jegyű lenni. Hát az oké. Azzal nincs baj. Gyere, 2 meccset és utána még 2-t. Zsolti, menjünk Hearthstone-ozni. Nem rakjuk le a faszomba. Dig, elszakadt a fülhallgatom. Az így nem okés. Nem azért. Szerintem a ragles volt. Mert Mind. Na jövünk már. Legyél már buzja itt. Nem vagyok a más. ja igen, közben akkor Szabó Zsolti. Nem, mentem cségozni. Ne aggódjatok, nem fogjátok hallani. Hallod, Zsolti, nem tudom, hallotta, de Nem itt voltam. figyelj. Draven mid, Ashe ADC, Warwick jungle, Garen top és Xin jungle. Nem. Ez a mi teamünk. Xin support. Várjátok, lejjel veszem itt a hangokat. Ennyi hoki embert, bazd meg. Mondja Zsolti. Igen. Welcome to League of Draven. Get lost. Hát jó. Okfőnök. Oké, fel megbújtam meg. Egészség. Meg tudnak ilyen gecenecit a kötőkemmel kurva az ótosba. Köci, azt hittem bemegyek a izébe. És agyon verni? 8-an lesznek ott. Jön a szájkány! Tényleg? Ja, zsír mosszálta. Itt kisebb lett a bokor. Wow. De valakivel szedjük már ezt. Mondjuk a Xinnek. Nem azt mondom, hogy úgy lenne jó, hogyha eneminél kezdene ez a homár. Véd! Nem, csak ide van rakott egy vardot, hogy le tudja majd smite-olni. Vagy dunnom. Hallod, ez a Draven mid, ez meg fogja lepni. Szerintem. Vagy nem tudom. Szerintem nem fasz. Majd jön át a fasz. Itt vagyok. Ja, de Ja, hagyd ott, ne foglalkozz vele, nem kell neked ez. Basszom meg egy kurva anyját, bassz meg. Egy taliga, apró majom? Oh my god! Fú, geci, most kár, hogy nem hallatszik a mikrofon, meg gecire kiosztanám a faszomba. Hallatszik a mikrofon. De fasz. Ja, lolban? Ó, van, egy drink, vagy egy zöld. Egy fotit hoztam, azt majd el is ittam. Ki, te? De ez buzi, bazd meg. Mi ez? Ez AP Isten. Hibrid. Jó. Csak már olyan gece nagyot ütött az eljébe. Az van, nem tudok klasszítani. Visszáll a dal, majd ócseny harasó. Visszáll a dal, majd ócseny harasó. Visszáll a dal, majd ócseny. Sok volt a Midi Hungária. Ups. Láthatja megint mindenki remek farmolási tehetségemet. meg Draven tehetségemet.
Azt mondjuk inkább. SN0, azt így. Azért játszunk 2 ADC-vel, AR. Jó van, oké, Ádi. Jó, megmondtad. Ahol fáj? Hát ott fáj. Hát ha adott, szerintem legyen már ilyen gredi, bazd meg. De, bazd meg! Nem már ilyen buta. Istenem! Csinál. De ez most tényleg ilyen buta. Tudod, gyere csak. Hova? Nem menj a része. Nem, én a APC vagyok most. Két HP! Kettő! Nem elég. Hát én itt van. Lapos. Beszarni nem volt idő. Hát most itt kajak. Úrás, hogy. Még egyszer beszól ez a faszopó. És köszönöm hazaportolok és egy ilyen eszét írok. Mint a szitának? De bazd meg, abba nem lesz kegyelem. Kihoztam a boost fantba. Miért ad nekem azt? Istenem VV, de most tényleg? Iron Solar És az miért nincs a bokor? Hallod, az a vard, az miért nincs a bokorba? Az. Hát jó. Hát már úgy vardol, mint te. Azt én vardoltam. Ja, akkor azért. De a szemmel láthatóan ott van a bokorvát, Istenem. Megveszük a kóritemeket. 5 poti. 42, úristen, 84-en tartottam. De szín az így néha így megindul, mint a szülés. Mint a Lucky. Aha. Aki is csak hogy megindul. Nem, tehát hogy így random így elindulsz, így megbasz. És akkor te vagy a hibásra meghal. Na van ultim, guys. Hát, ugye most jön a rage. Most jön a rage, mert meghaltam. És ugye egy pöcs vagyok tulajdonképpen. Hát, bazd meg, ez így nagyon jó. Többet ilyet nem játszunk, nem vagyok a support, talán ezt szaldészélni. Mert még egy ilyen keci fasztiváló puzival nem leszek. Warwicknak is sok haszna van amúgy. Hát level 6-ig nem igen kemény Warwick. De ezek színezben puta, mint a picsa az. Ez lemegy a random izölni. Elkezd random fighting. Random CVHD. Megy haza a szóna. Kapta is. Jó, boy. Meg fog halni, de amúgy jó. Nem tudom. És kár, hogy nincs ulti. Nekem sincs, előbb burstoltam el a katára. Kecsi vissza. Jaj, neked már úgy van ulti, de jó, oké. Na, el lehet innen menni. Uzi Warwick. Arra közünk sem.
Kívül, hogy bújta. Jó van, visszajött. Az a legjobb, amikor pont oda pattan vissza a baltám, vagy a fejszín, vagy mi az anyámmal dobálózok. Van ultim. Neked mikor lesz? Nekem meg centrum. Ja, most vannak megbasznak. Na úgyhogy majd ha leháp-ézzátok a szonát, akkor lelövöm ultival a francba. Csak you know. Te mennyire akarod, mert most viszonylag kurvára le van. Na, keveset ütök, az a baj. Hát akkor... Tehát Nagyon fai rúnánkat hoztál? én nem. Azt miért nem? Teljesen jót hoztam. Ételes. Na, 42 fa izéje van, minyúja van, vagy mi? Stackja van a Nasusnak. Azért masszív az. Amúgy engedni kéne. Nem csak hogy így. Érted. De az enemite nagyon hülye. Azért mondom. Ja. Hát jó az. Nem adja annyira. Eltűnik, aztán így van úgy. Jó. SS. Visszajött. Ja nem, az a Sivana. Dik itt a kata. Figyelj! Megy. És a kata, azt hittem belesétve. Megy le a Sivana. Már itt volt, csak úgy mondom. Ja, van egy statikum. Mi kell? 600. Jó. Statik infi. 600. Szevasz a raptavasz. És tök jó vagyok. Nem voltam. Csak megszínezve 300. De jó is. Meg vagyok áldva. Fejettem mondom, hogy meg vagyok. Kezdem unni. Ez volt a harmadik genkje. Csak ide jönnek haza. Mennyi? Ultiz le. Ja nincs. Nincsen. Kétszer. Amúgy az a VV ulti nem lehet. Szép. És a Tristanát nyomatod be. A VV meg tovább megy. Zsír. Az úgy megvan mind a kettő. Hallod, ne adjunk már kecis ADC-nek egy. Az én vagyok. Nem kéne. Megvan a stati. Jó, szedjük le a tolni. Két viszont. 38 form az elektre. Meg itt Ott a a kata. kata. Ja, de az egy új. Nekem is, hogy ott van. I told you, man. Szép! Már nagyon vártam.
Szándékosan erre készültél, vagy ilyen proki? Nagyon vártam már. Most basszák olyan az Mit? tüzes szájkányunkat. Nem, ott van még, de nem tudsz áttrinketelni? De mennyi? Zsír vagy. A Sivana. Elvitték a Wardot. Jó. Hát. Sivana kiszedte a másik Wardot. Sárkányra készül. Gyere! Jövök. Nem te. Ultiz le! Hát, de hallod? 0 centiről találtam az ultimba, akkor utána hogy tud lőni? Azért, mert minél távolabbról lövöd, annál nagyobbat stunnol. Minél közelebb, annál kevesebb időre stunnol. Hát ezt nekem miért nem mondta senki? A kecis fazla, de amúgy én vagyok a support. Hogyha nem tetsző. Ja, a 3-3-ával vagy szín. Hát 0-1-6. Igen, 0-1-6-40-et az a support. ismerős. 105 farm 1-2. Farma az lehetne jobb, de ez van. Én mit mondjak? És hallod? Ki fogok akadni? Megint téged nem tudom. Persze. Játszás? Ja, és amúgy nem kell sebezni, mondjuk nem öltem volna meg, de geci jók vagyunk, hogy Sivana 4-1-ére van minden, Szóna nem tudom, hogy került ide, jó lejött topról, az megvan. Warwick meg általában átsétál rajta. Ez van nekem mit bűvészkedik, bazd meg. Hát az egész szar volt. Elflash. LOL. Hát, Ez most kiégetett engem is. Kajak. Hallod, tud ugrani. Hát igen, Elflash. de, ja, mert az úgy túl egyszerű lett. De a dragonozzuk bele. Hát baszki, hát rátok arra. Mert is simán elkezdhetnétek amúgy, amíg én odaérek. Az meg. Nem kell az VV, bazd. Jó. Oké, mehetünk vissza. Ugye eltűntél, mert megint Isten. Zsír. Farmold le. Jump around! Jump around! Tisztán. Ezt figyeld! A francba! Egyet megöltem. Igen. Figyeld. Áh! Na, mesélj. A range-en kívül jó van, oké. Na, várjál, most rákezdek az eszen. Hát ilyen mutold a picsába. Per ignorasz, csó. Teszel a beszélgetésből? Mi? Beszélgetésből? Mi? Jöjj ki a beszélgetésből! Mert lép ki. Vagy tedd le.
Bocsánat, de megindultam. Küldjem az ultit. Úgy középre. Nem kell még, majd a dive-olunk. Hát... Ez most kikívánkozik. Valami szúrta az oldalamat, csak nem tudtam, hogy micsoda. Na jó van. Hát... ez. Ultiz ide? Csak úgy. Ulti is coming. Láttam. Elébe bassza. Ez az. Lol. Olyan szépen megfogalmaztam, de most nem. Figyeltem a nyelvtanra, a szavakra. Helyes időben legyen, mindenre. Nagyon prő vagy, haver. Azért látszik, hogy anyanyelvesken basszus. Hát, csak emiatt mi? Ugye? Valamire jó. Én ezt közben ultimét lehúzom. Hát jó. Azt megrekteltük. Basszuk meg. Azt is. Digbe ráhíleltem. Speedja baszki. Úristen, szar időbe híleltem valószínűleg. Na mindegy. Na nyolc. Jump around! Baront oldal. Minek? Ja, support, értem. Hát nem. Hade. Nem, hade. Megvan a statikom. Zsír. Nem azt mondtad, hogy nem tudok drévenezni? Tényleg nem tudok amúgy. Vagy hát, hogy tudok, csak szarul. Hogy mégsem. Nem úgy az elején az a baj, hogy szar vele játszani, mert nem tudod egyből dobálni a Dark-Lord-ot, mert lassú. Nem baszhattam mindegy valanat. A kéket hagyd meg nekem. Jöttem. Nekem nem kell. Nekem igen. Oh, van egy pupa. Short. Van egy pupa a fejemen, geci. Tegnap fejbe rúgtak edzésen. Mondjuk már kamu. Egy térdel. Persze. Tényleg, sisak nélkül edzettünk, vagy hát ilyen passzkeleton csináltunk sisak nélkül. És Juhász Krisznek lepattant a melléről a labda, az én meg így aláestem, és valamelyik idióta fejbe rúgott. Hát mondjuk ő. Hát mondjuk ő. Nem, mert ő velem volt. Hát és? Hát, de tudom, hogy nem, mert ő nem ott futott, az megvan még. Hát és? Megy az ulti. Hallja. Jötsz, csak elment mellettem egy ulti, mondom, what can there? Csak elment melletted egy ilyen valami. Egy ilyen szar. Ilyen fos. Kétesse. Hát srácok, ezt vegyük, úgyhogy nem Ja. lehetünk. Szerintem azt hagyjuk a vérbe, bazdmeg. Játsz is van. Hallod, de ez a mókus, ez mit tauntol itt, vagy bogár? Ez a poloska. Jánoska. Na jó, van, akkor a 200-as. Zsabaron. Azt adom. Tögáz, mert baron nem lehet látni, hogy feljön valahol. Kék kukac, geci. Hát és... Felúszik a vizen, vagy mi? Mit? Hát mi ez? Gondoltam veszek neki izét valamiért. Magic-ös. A nápenetre. Ez az! Megöltem még! Köcsedék. Tak mindegy, Trisztának idejű. Nem érdekel? Megöltem a szonát. 10-6, jó volt. 17. De hülye vagy, Dávid. De közben nem utálom azt a buzifasz. Ennyi. Igazad van, haver. Álltam majd, Feri. Kosárkányozunk. Ezt is eladjuk, és akkor nem tudom, azt mondták, hogy ez így adja a Dravennek, úgyhogy kipróbáljuk. Anya, azt mondta? Azt mondták, hogy a Nem, Trinity az jó. Ez a Warwick az nagyon OP, csak úgy. Csak Nem úgy. annyira nagyon. Tehát, hogy nagyon egy bizonyos fokig, de utána már nem. Jó, megmondtad, haver. Kicsi elmenekül. Hát leszoklom magam. Elviszed a redet?
Aha. Zsír, akkor nem megyek rá. Akkor már hagynom kell téged meghalni. Nem viszont. Mert... Nem viszont szint. És kásebb. És nem akar. De akkor ugye szint kell hagynom meghalni. Van Drake? Aha. Már legyek is. Ja. Soha ne Drake. 10 hét. De hallod, amúgy 10 ki van Tristan, az cső. És akkor van még 3 a Sivonánál, meg 2 a Nasusnál. Meg 1 a Katánál. Nálunk meg 60 a... 90 a VV-nél, 60 a Garennél, meg nálam. Nálad 1, Xinnál meg 3. Xinnál, jó megmondtam. Jó. Pushing power. Idők is még be is stílelem. Ide jössz, bazd meg! És meg base ide. És még fütyülök is. Jó. Ezt is be akartam. Ez a Draven, ez majdnem olyan, mint a Caitlyn. Csak mégsem. Hasonló. Az egyik csaj, másik. Jó, meg igen, meg ez egy Draven, az meg egy Caitlyn. Nincs tornyú. Nincs ezek szerint. De észreltünk, hogy hol a faszom van. Dundó. Itt a zóna, összeöljük már. Na, úgy így most már hagyjuk. Ha nem adja annyira. Hogy megöljük. Öljük. Na jó, most már. Majdnem a Tristana vitt a picsa. Melyik rá every time. Kit ütsz, bro? Ja, a Tristanát? Ó, Tristana. Csak mert nem látszott. Azt ütöttem végig, de... De... Baszkom. Hallod, VV-t leszlóolta, hát Lol. nem sokat segített rajta. Na, most már ugyanott tartok, mint a Tristana, bizony. Mármint, hogy majdnem. Csak neki van 46-tal több kíje. Hát ennyi. De az mellékes. Na, Veszek neki ezért. menjünk Van baront. átmenettet. Mert megvan az infügy. Én fistaték, most veszek neki azt össze. Én egy Trinity-t veszek most éppen. Hát, Azt mondták, az jó. annyi azt mondta, az nagyon fáj, hogyha megüt valaki. De úgy tényleg azt mondták, hogy jó, hát én elhiszem. Ja, Mert sinje van, vagy senje, vagy nem tudom. Nevezzük azt sinje. mondta, az jó. Ez meg itt egy kakadú. Ennyi az ulti. Tehát, Eltaláltad a Nasus. többet között. Látod, a Garen egy fasz a gyerek. Neki van már torméje, ha jól láttam. Nincs még torméje. Kinek van? Beflasheltem valamit. Heyyá! Jó, boy. Igen. Mikor kezd a bari közt? Most egy 10 perc ezelőtt közül. Kacsari nem is játszott. Hát nagyon vertem egyszer, az kilépett, vagy nem tudom. Ja. Hí. Ezt is megoldottuk. Na mindegy. Megyek barátokat nézni, itt kell abba, hogy most 84 ponton vagyok. De jó megy valakinek. Portoljuk ezt a fasz. Nekem 85. Hát akkor együtt baszhassuk. Ja. Szóval... Jó. Akkor ezt a videót szerintem még most feltöltöm, azt küldök neked egy ilyen elsődleges linket, vagy nem tudom. Csak hogy örülj neki. Én szeretne. Mondom, felrakom ezt a videót, azt küldök egy ilyen linket, hogy te legyél az első, aki látja. Úgy jó. Ja, cső mindenki. Nézem.